Sziasztok! Ez itt újra a Newbies, és új résszel jelentkezünk most már végre Poznanból. Hülye, nem Poznanból vagyunk. Hát nem, de poznani rész. És így örülök már Dávidnak is eljutni a Poznanba, mert én már egyszer voltam ott. Pár török diákkal és ottani török diákokkal is megismerkedtem, akik nagyon jó fejek voltak, úgyhogy csütörtökön össze is ültünk egy kicsit így iszogatni, és egy nagyon jó bulit tartottunk. A főtéren nagyon pezseg az élet, valószínűleg ez azért van, mert több mint 100 000 fős a diákság a Poznannak, és folyamatosan kint vannak előadóművészek, akik elkápráztatják a nézőközönséget mindenféle előadással, és még így ünnepnapon is volt lehetőségünk elmenni és dancelni egyet. Amikor mész a főtér felé, akkor csak egy ilyen kis nagyon szűk utcában tudsz bemenni, ugye, amik a középkorban maradtak ott, és így nem látod azt, hogy igazából mi van ott, csak így egyszer, amikor így kilépsz a házak közül, akkor látod azt, hogy így körbenézel, és mindenhol így egymás mellett vannak a házak, mindegyik ház más színre van festve, ilyen kamu architektúra van az összesen, és egyszerűen annyira színes, és mégis annyira jól harmonizálnak a házak, hogy az elképesztő. Főtér tele van éttermekkel, és minden étterem előtt áll valaki, általában egy lány, és oda megy az összes emberhez, aki ott megy az étterem előtt, és mondja neki, hogy jó ember, gyere be, mert jó a kaja. De akárhányszor elmész, ha 6-szor mész ott el egy nap, akkor 6-szor fogja megkérdezni, hogy nem is megkérdezni, hanem rád erőszakolni, hogy te térjél már be ide gyorsan most egy mexikói kajára, meg ide gyorsan utána egy hagyományos lengyel kajára. Akkor is, hogyha nem vagy éhes. Térjél be és egyed meg. Most. És voltunk a várba másnap, sikerült oda is bejutnunk. Nagyon szép középkorból visszamaradt tárgyak vannak, ilyen reneszánsz puskák, tele díszítéssel, a törökök által otthagyott kardok, és egyszerűen csodaszép kézműves munkák készültek akkor. Az egyik legjobb az, hogy pádolokhoz hozzá is lehet nyúlni, ami azért nem ennyire megszokott Magyarországon, hogy múzeumban nyúlkálsz a bögrékhez meg ilyenek. A várnak van egy tornya, ami 6 emelet magas, és ugye gondoltuk a lusta turistákra, fel lehet menni lifttel, ami nagyon nagy megkönnyebbülés volt. És onnan a toronyból van egy alsóbb része, a 6. emelet, ahol üveg mögül tudsz kinézni a városra, és van egy terasz rész, ahol ugye rendesen a szabadban. A toronyból nagyon szépen lehet látni az óvárosnak a részét, pont rá lehet látni a főtérre, meg a városházára. És most nézzük meg a képeket, mert szerintem magukért beszélnek. Nem hiszem. Vagy de? Lehet, hogy ott volt, mert ki volt így, vagy hányban. Igaz, hogy nem Poznanban vagyunk, de ezt a történetet mindenféleképp itt kell elmondani a nagy szovjet emlékmű előtt, mert egy kicsit közel van Magyarországhoz Poznannak.
1956-ban, július 28-án az egyik fémipari gyárban elkezdtek így tüntetni az ottani dolgozók, hogy a jobb munkakörülményekért és a jobb fizetésért. Ez a tüntetés annyira nagy lett, hogy 100 000 fős tömeg gyűlt össze kb. 2 óra leforgása alatt is, leginkább diákok és munkásokból állt, és így fogták és elkezdték így megtámadni a kormányzati szerveket. Ugye a rendőrök nem nagyon tudták visszatartani őket, és ez annyira nem sikerült nekik, hogy lefegyverezték az egész rendőrséget, bementek a börtönbe, kiszabadították a rabokat. Ugye mentek a rabok is velük tovább tüntetni, és hát így lett egy kisebb forradalom, kisebb, kb. Olyan, mint Magyarországon. Miután a rendőröket lefegyverezték, oda hívták a katonasságot, akik ugye tankokkal így, meg az emberekkel körbeállták a kormányzati hivatalokat. A katonák és a tüntetők között elég hamar egy ilyen baráti kis cseverészés alakult ki, és olyan szinten, hogy a katonáknak a nagy része az át is állt a tüntetők mellé. Ugye ez már eléggé veszélyesnek számított, mert a katonák azok fegyverrel rendelkeztek. Amikor ezt megtudta a honvédelmi miniszter, akkor egyből fogta és leküldött egy jó pár orosz tisztet Poznánba, és kivezényeltek 2 lánctalpas hadosztályt és 2 gyalogos hadosztályt, ami kb. 10 000 katonát jelentett és 400 tankot. Maga a forradalom az ugye 2 napon keresztül tartott. Persze aznap már este 9-kor elkezdődtek a letartóztatások, és reggel 7-re már nagyjából lecsendesedett az egész, de azért volt még egy pár banda, akik így folytatták a forradalmat, és 30-án fel is szólította a miniszterelnök a lakosságot egy rádióközleményben, hogy hagyják hova, mert ennek nagyon nagy következménye lehet, úgyhogy így lett vége. És ugye Magyarországon is ennek a poznáni forradalomnak a hatására kezdődtek el kialakulni a politikai események, amik kiváltották az október 23-ai forradalmat is. Egy bizonyos Antonijevics Roland nevezetű úriember, aki saját maga is fegyveres felkelő volt a poznáni forradalom alatt, amikor megtudta, hogy Magyarországon ugyanez a helyzet, akkor elkezdett szervezni egy gyűjtést. Ugye összeszedtek ruhákat, gyógyszert, élelmiszert, vért is gyűjtöttek, meg pénzt, és ezt fogták és átjutották Magyarországra egy titkos tátrai úton. Poznani városházán a toronyból minden délben harangszókor kijön 2 kecske, akik összeütik a szarvukat 12-szer. Ennek a története ez úgy kezdődik, hogy volt a városban egy séf, akit Pete-nek hívtak a legendák szerint, és ez a Pete polgármesternek és az előkelőknek akart vacsorát készíteni, de ahogy forgatta a húst a nyárson, ez beleesett a tűzbe és szénné égett, ezért kénytelen lett volna új húst szerezni, de a hentesnél már nem volt friss vadhús, ezért kiment a közeli rétre és fogott 2 kecskét, hogy majd azokat megsüti. De a 2 kecske meglógott a karmai közül és felszaladtak egyenesen a városháza tornyába, és ott elkezdtek harcolni, összeakasztották a szarvaikat, ezzel felkeltve a főtéren álló embereknek a figyelmét, akik között természetesen ott volt a polgármester és az előkelők is. De ahelyett, hogy
mérgesek lettek volna, inkább csak nevettek az egészen, és így megmenekült Pete és a kecskék, és azóta a városnak a szimbólumai lettek. Sally, Sally, don't you worry about me. Whoa, whoa, Sally, Sally, don't you worry about me. Don't worry about me, I'll be fine. Well, that's what I tell her, baby, but I'm lying. Come on, oh people, come on. Y'all know about the blues, don't you? Everybody get the